Yeah. Oh shit! Na hát, sziasztok srácok, én Simont vagyok, és itt van velem. Dávid. És ebben a mai videóban Sniper Duelsezni fogunk. Srácok, azért az fontos leszögezni, hogy ebben a videóban sok lesz a káromkodás, meg a Rage 1000, szóval. Szóval most én farmálom. Valami olyasmi. Semmi meg jó kérdés. Attól függ, milyen az asztal. Halvány a kecském sincsen basszus, hogy mindenki milyen setupja van. Az egy... Amúgy nem biztos, hogy még sok lesz a káromkodás, úgyhogy nyugis vagyok. Mikor majd játszunk egy pár meccset, akkor már azért már... Áú, shit! Mi? Azt kaptad pedig. Ha? Csak szeretném leszögezni, hogy Ja, rohadtul ki fog rage-ölni. Ha nem beszélünk én gyakran, akkor az azért, mert így koncentrálunk ezerre. Azt hogy nem kaptad, öreg? Tesó, rajtad így lepattan a golyó. Hogy pattan le? Nem tudom, akkora nagy a szőr a kezede, hogy így megfogja a golyót, és így visszapattintsa rá. Ma rád. Nincs szőr a kezemen. Fritz. Fuck. Nem kap, aha. Azt még én nem kapom, hát pofába lőttelek már 20 szó. És a pofámon van bőr. Látom, van bőr a szádon, hogy... Nem, sem. Mi? 100 beleizétem a... 100 belét késeltem. Mi? Én Rácok, amúgy lehet, hogy letesszük a játéknak a linkjét a leírásba. De mi? Jumpot kaptam, mert nem Discordot is lerakom a linkbe. Ajánlom. What the fuck? Oh shit. Kezdek bedurulni. Egyszerűen kezdek elszarakodni, mert ennyire nem játszottam mostanában a Sniper Duelst, akkor... Hát de ugyanígy vagyok. Jó, de te PC, nem kontrollerem, mert brutál fosít az irányítás. Konzolon olyan, mint a Csináld meg a PC-t. A sekszöröddel irányítanád a fét. De mi? Csináld meg a PC-det. Tesó, hogyha ráfos akar, úgyse lesz jó. Ha papot hívok, basszus, még úgyse lesz jó. Na, hol vagy amúgy? Közben. Nem tudom, beleszorulok. Belemegyek ide a fődbe. Mi ez a kis mini? Gyere, Dávid! Játszunk a randomok ellen 2v2? Nem, mert sok idő, mire jönne. Nem baj, az max lesz egy vága. Az legyek, hogy feltoknak ne legyen. Sok idő. Most kezdtük el a videót, ezt már ásítod. Ezt nem fogom kivágni. Akkora élet, budi. Szar az émem. Nekem, mintha nem lenne az nekem, meg úgy búval az émem. Nekem így a csövemet 10 évig csinálták meg.
Fingásbúj erőbű. De bro! Bajbúj szarú. Oh, shit, snake. Bro! Oh, Azt hogy nem kapod? De te nem kapod, köcsög! Mi a rák? Megint nem kapja a kis szaros. Hova lettél? Szaros! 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 Hova lettél, te hülye? Gyere, ide, szaros! Oh shit! Oh shit! Szaros! Nem! Megszerezte a szaros. A srácok nem is azért fognak itt maradni nézni, hogy mert hű, de jó pro playerek vagyunk igazából. Köcsög! Hogy megállt a beszédjébe. Mindketten nubok vagyunk, csak oltjuk meg ordítjuk egymást, vagy hát én csak. Szóval én ilyen közösségfenntartó vagy. De mi? Te csak azt nószkópod. De jó van, mert már így jössz a nószkópod, hogy gyere, az meg edd meg a szarom, gyere. Nézd meg majd, amikor kirakom, nem nószkópolok. Nézd meg! Amikor kirakom, mert azt még ma fogják látni a srácok. Yeah, amelyik napon lássák, akkor nem, hogyha lássák október 10-én, akkor nem január-februárban fogják látni, hanem... De mi? De... Berre. Hát ezt azért kapod, mert így beleszarsz a pofámba. Gyere, edd meg a szaromat, gyere. Amúgy... Hát ezt csinálod, szóval ne amúgyozzál. Uzi. Mert így jön, mint a Cristiano Ringraldo, bazd meg. Ringraldo. Mondja Ringlardo. Mit mondja a kecske? Mit mondjak? Szopott gombóc plusz 45 kóla fingróba. Pepsi kecske 438 568 10 Pepsi szabdara szopott gombóc, az kecske. Mit beszélsz? Összekevernek kell 30. Innal. De kifogyottam az ammóból. Hát, hogyha nincs nálad fegyver a kezedbe, akkor nem fogsz a száddal lelőni. Egy lát, hogy rohansz felém. No fegyvere a kezedbe. Az hogy nem? Bombok! Persze, közel vagy a szaros Winethez. Mert nem tud a karakterem a létrán fölmászni, tesó. No fake, nem tud fölmászni a létrán. Hol vagy? Normálisan! Mi? Tesó nem sprintel. Na, még a végére nyitok egyet nektek. Pont nincs annyi, persze. Pont lenne még Nem is néz. 25 kell traderünk. Na, szerintem ez a videó ennyi is lett volna. Majd a videó után traderünk. Ez a videó ennyi lett volna. Traderünk most. De ne! Lájkot, és iratkozzatok fel. Ja, és úgy nyomjátok be a feliratkozást meg a lájkot, hogy így ketté robban a PC, a monitor, a telefon, hogy így ketté szarjátok a lájkot meg a feliratkozást, szóval nyomjátok meg. Na, császok!